Ne hallasztódjon a többi ember itt a háttérbe. Nem akarok mondani. Hát figyelj, mondom, megfogjuk, kiszedjük a hangsávot addig, amíg ott vannak, és berakunk valami jó kis no copyrightos zenét, az kész. Megkérdezem a testvéremet, hogy engedélyezi el, hogy... De amúgy az se biztos, Addig is én süketülök meg, a videóban pedig úgy... Fél. A videóban nem is lesz, nem is lehet hallani semmit, ameddig én megsüketülök itt a bugásoktól, meg nyögésektől. A falu amúgy már elvileg itt kéne. Egyébként is jól tudom, van olyan OBS-en, ha be tudod állítani, push to talk, hogy háttérzőket jobban szűri. Ja, amúgy lehet, hogy van a mikrofonnak ilyen alapfogása. Aztán lehet, hogy az is hallatszódik. Hát az olyan nem úgy hangzott. Ja, és amúgy... Ja, ez viszont már az fülemet bántja. Tessék? Ez már viszont... Hát ja, kicsit nagyon. Ádám, meglepethetünk. Gyere. Tépéz rám. Igen. A locate parancs működik ezek szerint bedrukba. Igen, tépéz. Oké, rá. Gyere erre. Ott a falu. Yeah. Akvics. Így, várjál. Már egy kicsit még itt tölt a virágszéle. Mert túl gyorsan teleportáltam és... Kajkodtam. Hát figyelj, szerintem másik, hogy ebbe lakunk, hanem kidultunk belőle mindent, azt viszonylag közel, de távol, viszonylag közel, de távol, elkezdünk valahol lakni. Ez nagyon nagy falu. Nem, én ebben a faluba szeretnék lakni. Össze a szén. De az olyan, hogy már érted, akkor már ami kell, közül megvan. Érted? Legyen az, hogy itt a falunál csak egy kicsit így arrébb. Most a vízen meg fogjuk telepedni. Amúgy ezzel a vízen fel tudok lépni? Igen. Hát itt egy Kovács falusi. Ezt hagyjad meg, mert az smaragdért ad neked. Úgy csinálunk egy nyílkészítő falusit és egy fafarmot. Jó? És akkor sem... Ami a Kovács házat van. Jó? Amatőr Minecraftosok, profik PLS. Hagyjatok le. Már van bőrs is, akkor meg egy smaragdom, meg sok kenyerem. Egyrészt, az már csoda, ha valaki megnézi videót. Másrészt... Bőrzukban. Igen. Kell egy? Bőrzukban. Jöhet, neked kell vas csizma. Az kell. És nem tudok más printelni. Eszek, most már kenyeret eszek, nem dinnyét. Dinnyét inkább átkraftolom. Nem mondod, hogy... Ott van mellette a vas csizma. Ja, köszönöm szépen. Fél, mert nézzük 2000. Tessék, itt van. Oké. Itt van Hol is? előttem. Ott van. Én arra gondoltam, Ádám, hogy telepedjünk meg mondjuk itt ezen a kis kiugró részen, jó? Fél, mi ennél kettő különböző házat építenek. Jó, szerintem... Én itt leszek a falu mellett, csak itt a hegybe lesz. Nekem. Jó. Nem lehet, hogy föld alatti házat építek. Hát egyébként attól így bele tudod vezetni egy ilyen pinceszerűséget, vagy valamit. A Geno pincéjét, ugye? Zino. Megkérdezni, hogy ő is akar jönni? Hát majd megkérdezzük. Mondját, hogy akar a videóba szerepelni. Ezt azt nem is tudom, hogy... Valószínűleg addulni fog gyémántot egyfolytában.
Hát ezért nem adok neki jogokat. Majd szétcsesz mindent. Hát akkor meg elveszük a izét. Hé, én tudok neked olyat adni, hogy ne tudj ládákat nyitni, meg semmit. Be tudom külön-külön állítogatni. Én is tudok jogokat adni, mert van OP-n. Hát még nekem most pont nem, mert mivel kiírja, hogy jön készítve, ezért tőlem jókat nem, de Ezt nem tudom, hogy micsoda. Hogy ha ez a Youtube-on nagyot megy, akkor nézzéket felülünk. Van bedropp. semmi kötve. Tessék. De oké, ezt majd kötve hiszem, hogy nagyot meg, de jó lenne. A házam alatti bányát alakítom ki. Lehetne beszélni. Ó, persze, még lobba a izéket. Tenger gyümölcseit. Valószínű. Azért jöttem. Amúgy én... Ah, jöttél, takarodhatsz is. Hogy jöttél, mehetsz is. Hogy de van baj! Jé, meg itt tényleg. Na azért ne törjük el Haha. egymásnak az egyeit, jó? Várjál, megnézem a házat. Jó van, de Ő csak ne itt nézd meg, szénét még most leraktam egy ágyat. De ne gyere ide színért, mert agyon leszel vágva egy vaslapáttal. Mondjuk az a kellett a nem már. fákja a házamba, ugye? Jó. Előtt az az. Az. Most esik, hogy. Nem lehet ide. Hát, hogy hát nem egy volna, nem. Ilyen. Na, most az is van, nem is korán szeretem. Na, akkor ezt valami hát meg is. Ja? Ez amúgy tudod, hogy fel lesz a YouTube-ra, és nem lesz privát barokra. Hát Hogyha tudom, nagyon-nagyon pont azért. kínos lesz, akkor privát lesz. Hát nem, csak kivágunk egy-két rész belőle. Ja, mint például lesz. Ezt is majd ilyen baki részként rakjuk oda, ilyen baki montázs a végére. A mennyvirágom, a zenébe, mert töltött át összevan a derűben. Ja. Tudod, Jane-nak mi a véleménye a gitáros Take-Two-áról? Ja, dökölj meg. Pusztulj! Halál! Ihihi. Elpusztulsz? Kipusztulsz? Össze-vissza pusztulsz? De nem, pont. Na, és ez ott túl keményen ért földet, abba halt meg. Nem azért, mert vertem a pofázmányát. Ó, még bedvársz mekkora férfi. Kitötte az ágyamat? Nem akarom kiütni, és kérlek. Én nem De követem. te akarodjál már házamból! Ki leszel pusztítva innen? Találtam itt Ádám neked egy új Ki leszel barlang. írtva? Figyelj Ádám, ne. Hát mindjárt. Találtam itt neked egy újabb barlangot is, mivel nincsen csákány. Kiütlek a világban. Bővel kell kezdeni. Azért add ja. Találtam Ádám egy újabb barlangot, és nem jössz ide? Ez a... Mivel nincs sákányom, ezért addolok. Ja, de nagy volt ez a barlang rész. Ja. Izé, Kedves néző. Tiszták fel, de bászott.
Bedwarsot? Hát a Bedwarsot azt nem, max a Bedwars. De Kicsit költsük meg a Star pénzbe. Wars, meg a 8-bitet. Ja, 8-bit. Mi? azt már nem. A Brawl Stars az 8-bitet, azt már nem. Amúgy de nem, Brawl Stars-os videó se lesz, csak Te így ez fogsz most így lesz. lakni a bányába? Aha, én leszek a bányarém. Ja, úgy is nézel ki. Képességé. Hát igen, az a képességei már meg is vannak hozzá. A mazsola. Micsoda? Ja, elcseszett mazsola. Más szóval illetünk leírva. Hát igen, akkor mondjuk azt, hogy elcseszett mazsola. Lesz. Nekem is olyan lesz, hogy... Há, én vagyok az, mit jegyél? Most olyan hülye hangeffekteket nem akarok berakni? Ja, de hogy nem, várj egy másodpercet. Az ujjam. Nem tudom, mennyire lehet hallani, de... Kapcsoljam el be, szól. Aha, én vagyok az, mit jegyél? Én vagyok az. Mit jegyél? Na jó, az egy kicsit barbár. Te vagy most Thanos. Én voltam Thanos egy másodpercre. Ádám, mire hogy megengedted, hogy bányásszak, hoztam neked fake diát. Jó? Jajjaj, az rájtott meg a lábája. Nem. Tessék, itt van. Itt a fake dia. Elhoztam! Az autóklikker nálam nem lát határokat. Na jó, mert autóklikket. Amúgy Na, fedezzük már fel a Akar innen. Hát de Oké. hogy használsz? Vagy Van nálad sor? minden, hát egy kevés van. Szóval azt viszont oda neked, nehogy eszedbe jusson ide jönni, mert agyon lesz elépülve. De hogy, hú, mikor nem. Minden falusit hozzunk be, és építsünk egy nagyon nagy pincét. Ádám? Igen. Nem volt meg. Igen, Shrek. Hát, mint úgy általában, nem. Na, én megyek aludni. Ágyomba. Miért? Már Nem este tipézel van. rám éjszaka. Ö, Nem. És te is aludsz. Hát én azt mondtam. Olyan ki lesz ebben. Nem tudok aludni. Én sem még. Haha. Én vagyok Fikardír. Haha. Haha. Még ilyen fejed ilyen, de barátok, 10 Minecraft-beli barátod van. Wow. Nekem több. No, most már... Hát most néztem meg a barátaidat. Ja, akkor jó. Ádám, most már szerintem Igen. rakjunk be egy módot. Most Aha. rakjunk be egy modot. Aha. Egyet. De pont most Aha. bányász, és még a több TNT-t. Tessék. Nem tudom Egy megnyitni. legyen most, hogy több TNT. Én nem tudom megnyitni. Nem, mondom, azt majd kövi videóra. De egy kicsit belagolt a játékom. Nem tudok megnyitni dolgokat. Én mentés és kilépés. Mi történt? Kidobott. Csak azt nem. Látták a Rélemnek a nevét. Hát, és amúgy vélemény róla. Szerintem nagyon szép, nem tudom, miért mondod vele. Most már meg tudom így. Jó, most már meg. No, rakjál be már egy módot, Ádám.